Evening to all, first of all. First half we were very good. We were a better team than Puskás in the first half. We had several chances to score. It's the normal. We don't capitalize, we cannot score. Second half we started very good. 2 big chances to score once again. And then, you know, we felt fatigue. I felt fatigue from the team. We dropped a lot the lines. This was not prepared, was not studied, but okay, merit for Puskás as well, because they put a lot of pace. They changed a lot their game from the bench, and we were not able to do that. So at the end of the day, I have to accept the draw. I think it's fair for our first half, plus the 10 minutes of the second half, but then after that it was Puskás. Először is jó estét kívánt mindenkinek. Az első fél időben jobban játszottunk, mint a Puskás. Rengeteg helyzetünk volt, amivel lezárhattuk volna a mérkőzést. És ugyancsak jól kezdtük a második félidőt, viszont utána kicsit visszahúztuk a védelmi vonalat. Ez azért is volt, igazából a Puskás miatt is volt, mert számtalan alkalommal megcserélték úgymond a játékukat. Igazából a döntetlen az igazságosnak mondható, mert az első fél időben plusz még 5 percet a második fél időben mi játszottunk jobban, viszont a második fél időben ezután ugye az 5 perc után a Puskás. 5 perc? No, 10 perc. From the second half. Akkor 10 percet. Not 5 perc. 10 percet? 10. Yeah, 8 is closer to 10 than 2. Tehát akkor 10 percet úgymond jobban játszottunk, de utána a Puskás úgymond átvette az irányítást, és ezért igazságos volt a döntetlen. És ahogy is ott vagyok nemzeti sportban, az első kérdésem, hogy én úgy láttam kívülről, nem biztos, hogy teljesen más volt a mentalitás, mint a mezőkövesdi mérkőzésen, az első fél időben, hogy ezt a változást, ezt hogy lehetett elérni. A másik kérdésem pedig, vagy ezt megfölteszem utána. He saw that on the game that the mentality was very different on the first half than on our last game against Mezőkövesd. How did you provide this? Look, we cannot understand your question, but in 4 matches, let's say 1, 2, 3, 4, 5 matches. What was the game that we didn't have mentality? It was only Mezőkövesd. So all the other matches, to be honest, all the other matches we play home more better than this one, than against Puskás. But Puskás is a very strong opponent. So what changed? Look, changed a lot of talk, a lot of meetings, a lot of training, a lot of things. If you want, you can spend a week there with us, and then you will see it's easier, because like this to explain is difficult, but it changes a lot of things. I was ashamed after the match against Mezőkövesd, especially with the support we had over there from the fans. Was crazy support, unbelievable. And today, what I felt is that even the team wanted to change this image, because you know the problem, and even your question actually says that, is that the last image is always the one that stays. And the last one was Mezőkövesd. And behind, Kecskemet, Vázas, Kisvárda, we didn't play good. I mean, we played very good, to be honest. So what changed is that as well inside the players have to feel some responsibility as well. You know, I'm not the type of coach of petting a player. I'm not this type that depends on the player. I'm not this. You know, I think that the pyramid nowadays, the pyramid in football is inverted. You know, at my time when I played, and I played very bad. By the way, I was an awful player. The coaches and the management was like, they were here and we were here. And nowadays somehow this tends to invert, but not with me. Igazából az utolsó 5 mérkőzésünket figyelembe véve, egyedül a Mezőkövesd ellen volt az, amikor gyengébb volt úgymond a mentalitás, vagy gyengébb meccsünk volt, a többi mérkőzésen teljesen rendben volt, még jobb is volt a mentalitás és az egész játék, mint ezen a mérkőzésen.
Az, hogy hogyan tudtuk elérni ezt a mentális változást, ez igazából sok meeting, sok beszéd, nagyon sok edzés. De ezt igazából elmagyarázni nagyon nehéz, ahogyan mondta is. A mezőkövesd után volt egyfajta szégyenérzet benne, főleg azok után, amilyen biztatást kaptunk ott a szurkolóktól, tehát az hihetetlen volt, de érezte azt, hogy a csapat az változtatni akar ezen, mert mindig, ahogy mondta, mindig az utolsó kép, ami megmarad az emberekbe, és ezen a játékosok úgymond változtatni akarnak. De ahogy mondta, korábban visszatalt, hogy a Kisvárda elleni mérkőzés, a Vasas elleni mérkőzés az nem csak jó volt, hanem hogy nagyon jó. És a Kecskemét mérkőzés, hogy az nagyon jó volt. És hogy megemlítette azt, hogy a piramis mostanában úgymond fordított, mint amikor én játszottam, mert megemlítette, hogy nem voltam jó játékos, de akkoriban úgy volt, hogy a menedzsment volt ugye fent, és a többi nem, de most ez valahogy így megfordult, de viszont az nem vele fog ez így megfordulni. Done? All good? Good. Yes, my friend, go ahead. Jó, még az lett volna, hogy azt jól érzékeltem, hogy olyan magas tempót diktált a csapat az első fél időben, hogy ez már az utolsó negyed órában ütött vissza, hogy akkor már fizikailag megviselte a csapatot. He said that we played in he felt that we played in a very high tempo, and this is a question that maybe that this high tempo is lost for the end. No, you're totally right. As a coach, I look a lot into statistics, and in the league, we kill in everything. Expected goals, we are the first. Running, sprints, whatever. No, I can tell you that yes, I agree with you. We felt tiredness, but there's one principle in football, and when I studied 12 years to be a coach, like every other coach, and there was one principle that is very basic, which is fatigue is cumulative. So fatigue is not one thing from one day to the other. In our case, comes from playing on a Sunday, playing on a Saturday, playing on a Friday, then having 10 days without game, then playing Monday. We played Monday last time. Now we played Saturday. Now we play Tuesday in Zalaegerszeg, and then we play Saturday with Fervar. We are the only team in the league that does this. Only team. If you have another team, come and bring. So fatigue is cumulative. It's a basic principle. I agree with your analysis. I think you are right. In the second half, we accused fatigue. But because we only accuse fatigue if the players give all, and they give all. So I'm proud of the players today. They give all. They give all what they can. I'm proud of them. But then yes, as I said, Puskás went to the bench, and Puskás changed the game for them. Did we change our game with our bench today? Igazából a kérdésedre azt mondta, hogy teljesen igazad van, tehát egy olyan edző, aki nagyon sokat foglalkozik a statisztikákkal, és nekünk van a legmagasabb expected gólunk, a várható gólunk, ugye. Nekünk mi vagyunk a legjobbak futásban is például. És igen, a fáradtság az egy dolog, de hogy van egy elv úgymond a futballban, erre ugye erre a fáradtságra, és itt mondta igazából a menetrendünket, hogy először játszottunk vasárnap, utána játszottunk szombaton, utána játszottunk pénteken. Most játszottunk hétfőn, kedden játszunk Zalaegerszegen, ami egy hosszú utazás, és utána megint szombaton játszunk, tehát nincs még egy csapat, akinek ilyen menetrendje van a bajnokságban, hogyha esetleg találtok olyat, akkor mondhatjátok nyugodtan. De visszautalva, tehát hogy igazad van, de a kérdésedre, tehát hogy igazat adott neked, viszont hogy nagyon büszke a csapatra, mert mindent beleadtak, tényleg az utolsó pillanatig mindent beleadtak. A Puskás viszont tudott változtatni a kispadról, és akkor igazából egy kérdést tett fel, hogy mi tudtunk változtatni a kispadról? Akkor megválaszoltam.
Első félidő végén volt egy nagyon érdekes szituáció, amikor Horváth Krisztófer középen, és ugye ott a Balázs egyedül. És végül nem lett gól a szituációból, hogy ilyenkor mi az edző feladata? I knew you were last. Engem az érdekel, hogy az edzőnek mi a reakció, hogy beszél a Krisztóferrel, vagy beszél a Balázsra, vagy beszél mind a kettővel együtt, vagy nem kell velük beszélni. He said that on the end of the first half we had the chance from the transition. Look, what I can tell you, I know better Hungarian than you guys can bring. What I can tell you is this: Christopher Horváth is a huge talent. Let's not kill the kid because of this, because he's a talent. He's so talented that in a few years he'll be one of the best in Hungary. As a coach, I should be breaking walls and frustrated because of that. But as a coach as well, I have to have a human side of development. We cannot forget that he had a very successful season last season in RB2, which the football is totally different, by the way. But he was playing now with Torino in the pre-season and scoring. And of course we will address the situation, of course. But I never met in my life so far one single player that didn't want to win the match. I never met. And for sure, Christopher is not this type. He gave everything he can today on the pitch. I'm pretty sure he will be happy. I know Debrecen is a good place for him. And on top, I even tell you more. Balázs is almost his father in the locker room. So probably Balázs will do my job regarding that. This happens, you know, this is football. Before that, he had a shot that if his goal will be the goal of the round. So football is this, you know. I understand your question, but good players, or not good players, because good players everybody has, but different players, we have to understand them and leave them some room as well. But it's a good question. It's a good question. For me, this disturbs me more. I tell you what, that we came in on the second half so good. We have two good chances. One of those, Dodo, which is an excellent guy, fights like a bull. Total spirit of Debrecen is Dodo. The spirit of Debrecen is Dodo. And he had a clear chance in front of the goal and he tried to use the heel like Maradona. And this is what bothers me, because it's not his nature. Now this type of plays of Horváth or other transitions, I don't really care. We have to support and this is it. Igazából ugye ezzel kezdte, hogy a Krisztófer egy nagyon nagy tehetség, tehát nem szabad ezért úgymond megölni egy ilyen dolog miatt. Tehát néhány éven belül a Magyarország egyik legjobb játékosa lesz. Tehát mint edzőként lehet, hogy be kéne mennem aztán falakat zúzni, úgymond, de ennek azonban van egy emberi oldala is, tehát pontosan ez, hogy nem szabad most ezért őt elmarasztalni, és mert nem találkoztam még olyan játékossal, aki nem akart volna nyerni valamikor, és biztos vagyok benne, hogy Krisztófer sem ilyen játékos, és a Balázs igazából olyan, mintha az apja lenne, tehát még a Balázs meg is csinálja úgymond az ő munkáját, tehát hogy arra utalt, hogy úgymond gondoskodik róla. Viszont még azelőtt a helyzet előtt, hogy volt egy lövése, ami hogyha bemegy, ugye hát nagyon nagy gól lett volna, és mondta, hogy vannak, nem is azt mondta, hogy jobb játékosok, hanem különböző játékosok, akiket úgymond máshogy kell kezelni. És ami inkább jobban zavarja, hogy a második félidőben volt két nagy helyzetünk, az egyik ugye a Dodóé, Bárány Donáté, aki úgymond a Dodo szinte a lelke úgymond Debrecennek, tehát egy nagyon jó karakter, nagyon jó játékos és nagyon jó ember. És ugye volt ez a helyzet, ahol sarokkal akarta berúgni a labdát, ami úgymond nem az ő természete, úgyhogy inkább ez volt, ami zavarta őt. És ennyi igazából.